Sziasztok, én Max vagyok, ez pedig itt a Rubber Ride, és eltelt egy újabb év, itt vagyunk az AMTS-en, és meg tudjuk nektek mutatni, mint média, ismét az ország legjobb építéseit. Tartsatok velünk! Reggelben nem gyors vonat! Nagy tapsot kérünk! Dögsük el! Az idei évben úgy gondoltuk, hogy egy nagyon picit csavarunk a videónkon, és megkérdezünk néhány győri autó tulajdonost, hogy mit is gondolnak az AMTS-ről, és hogyan is jutott el idáig az autójuk. Csapó egy! Miért pont ezt az autót választottad alapnak? Azért, mert édesapukámnak egy 2-es, anyukámnak egy 3-as, a bátyámnak pedig egy 4-es Golf volt az első autója, így én írtam a sorba az 5-össel. Mutattál egy képet, hogy ez hogy nézett ki ez az autó még egy évvel ezelőtt. Megmutatom én mindenkinek. Mi volt a legnagyobb kihívás? Nagyon nagy lelki erő kellett hozzá, hogy ezt túléljem, hogy így lássam a saját autómat. Úgyhogy tényleg úgy a legnagyobbnak ezt mondanám. Muszáj volt ezt megcsinálni, mert azt mondta az egyik vállalkozó, hogy nem ér annyit az autó, hogy lecseréljék a tetejét, és nyilván nekem mindennél többet ér. Van-e mellette valamilyen bármilyen másik autód, vagy ez a napi használósod? Ez a napi használós. My car go vroom, my maid got a broom, my house got a room for some rooms with a view. I'm driving real slow like I'm running on fumes. Volt egy egyes Golfom, amit most nemrég eladtam ez miatt, hogy ezt megvegyem. És már is itt van az AMTS-en. És már itt van az AMTS-en, igazából azért került ide, mert a főszervezők közül valamelyik srác építette. Úgyhogy úgy voltam, hogy megtisztelem őket. Egyedi ülések vannak benne, egy Sparco-nak a ülése. Egyedi kormány van benne, az egy 5-ös Golfnak az alapjára készült egy ilyen vágott kormány. Aha. Akkor a sárvédő szélesítés ki van 3 centivel hozva elől és hátul is. Első lökhárítóba bele lett építve oda alulra egy légbeömlő, ami gyárilag nincsen benne. Igazából hátsó lámpa van benne, a hell a red, az is egy ritka. Ami lehet ritka és gyári kiegészítő, majdnem az összes benne van. És van mellett esetleg másik autód, vagy ez a fő autóm? Van egy elektromos autónk, azt most vettem, egy 7,5-es Golf. Soha az életemben nem gondoltam volna, hogy lesz egy elektromos autóm. Valamiért most úgy voltam vele, hogy a feleségemen valamennyi spórolok, annál több marad a hobbira. Mindig is úgy voltam, hogy csak dízelem volt. Egy darab benzines autóm volt, az egy 1-es Golf, 1.8 turbo hivatalos. Az egy más kategória volt, ott mondtam, hogy ott lenyelem azt, hogy benzines. Egyefene! De amúgy dízelpárti vagyok nagyon. Az elektromosban csalódnom kellett, mert nagyon jól megy. Olyan 1200 forintból elmegyek vele 200 kilométert. Az azért nem utolsó szempont. Meg városban nem kell melegítgetni azt feleségemnek. Beül, lepadlózza, úgyis szereti nyomni. I'm back, my name. I am where it's at, you should know I got it. Bitch, I'm back, my name. 2021-ben nekem volt egy nagyon jó ismerősöm, akinek egy 5-ös GTI-je volt, és akkor ültem abban az autóban, aztán nagyon megtetszett, és utána kezdtem el, hát igazából 3 hét leforgása volt az egész, amikor elkezdtem nézegetni az autót, csak ugye egy kicsit újabbat akartam, és akkor egy 6-os Golfra esett a választás, és igazából ebből kifolyólag választottam ezt az autót. És mi volt a legnagyobb kihívás ez alatt az építés alatt? Tavaly decemberben mondanám azt, hogy az üléseknek a befaragása, hogy ugye az ki lett cserélve, hogy egy gyári ülésről egy ilyen kagylóülésre, mert sajnos nem tudtam belátható időn belül beszerezni a rögzítő konzolokat, és ugye ezt meg kellett oldani. Igen, csak ugye nem tudta a gyártó meghatározni
azt az időt, amire ezt nekem tudta volna biztosítani. És ugye ezt meg kellett oldani. Aha. Hát illetve a hátsó fékszett, ami most került fel, most ez az idei AMTS a második kiállításom. Tavalyi szezonban volt az, hogy tavaly rengeteg rendezvényen jelentem meg az autóval. És milyen érzés az, hogy itt áll kinn az autód egy hatalmas pavilonba, és az emberek fotózzák, videózzák az autóra. Milyen érzés? Hát ugye, amint mondtam, ugye tavaly volt az első kiállításom itt az AMTS-en. Én tavaly is egyébként úgy voltam, meg pont itt a többieknek mondtam az előbb, hogy szerintem idén is úgy leszek vele, hogy nem akarom amúgy, hogy véget érjen ez a 3-4 nap. Ugye? Vagyunk így egy páran. Mert én nagyon élvezem egyébként, tehát hogy nagyon jó feelingje van, nagyon jó a csapatunk, én úgy gondolom, jó a társaság, úgyhogy ez meg amúgy elengedhetetlen, tehát hogyha egy ilyen jó társaságunk van, akkor meg az ember még jobban érzi magát, úgyhogy ennek nagyon örülök, hogy így sikerült összehozni ezt az idei évet. Szép napot, sziasztok, Pap Szilárd vagyok. Hát ez egy gyerekkori álom volt, hogy ez a 3-as golf az ember elvitte ebbe az irányba. Előtte volt egy sima TDI 3-as golfom, azzal kezdtük 17 évesen. Aztán nem volt akkora sikere azért, mint ennek a prémium autónak, és ugye ez miatt lett ez a VR-od. És ez az első AMTS-ed, vagy már voltál korábban valami másik építése, vagy ezzel az autóval? Hát a másik építésen már voltam egyszer, ezzel meg már ez az 5. AMTS-en. Hát a nagyon nagy szívás végül is a melegedési probléma volt, azon kívül, hogy ugye azon sok minden nem látszik, de bele kellett tenni a 2 soros nagy alumíniumhűtőt, mert így Pesten átjönni ezekbe a melegekbe brutális, már mindig fel akar forni benne víz. Hogy milyen érzéssel tölt el azt, hogy az emberek itt nézik az autódat és fotózzák, videózzák, most már azért neked van ezek szerint tapasztalatod az elmúlt évekből, de hogy mégiscsak, hogy milyen érzéssel tölt el téged ez? Hát abszolút nagyon jó érzése az azért az, hogy tényleg úgy megnézik, mint egy Ferrari lenne, vagy bármi, így tudja értékelni az ember, hogy volt értelme ennyi idő, ennyi energiát, ennyi mindent beletenni ebbe az építésben. Ez mellett van valami másik autód esetleg? Van egy Ventom, az a munkásautóm, hát az is annak indult, hogy munkásautó legyen, csak aztán a mi őrültségünk ez, hogy egyszerűen azzal se bírod ki, az is le van ültetve, az is körbe van fényezve, úgyhogy az a másodlagos munkába járós autó. Igazából alapautónak azért választottam, mert az L60 az mindig egy álom volt nekem. Mindig is szerettem volna egyet. Előtte volt egy E46-om is, meg egy 7-es Passatom. Tavalyi évben ezeket a felniket megvásároltam rá, és hát fölraktuk, és kicsit magasnak tűnt. Aztán akkor kapott egy állítható futóművet. Ez 20-szor, igen. Aha. Hátul 10,5, elől meg 8,5. És hát magas volt az autó számomra, úgyhogy kapott egy állítható futóművet. Az első meghatározó dolog hátra az állítható lengőkarszett volt, amivel most nagyjából úgy állunk, hogy hátul egy 8 fok kerékdőlést tud, és az ET 0-ás 10 feles felnit penyeli magába kopra. Kapott egy airride szettet, egy egyedi építésűt, amit még át is kellett szabnunk, mert sajnos a 8 fok kerékdőlést a gyári szilent nem tudta elbírni. Elől is állítható toronycsapágyak vannak bent, elől nagyjából egy ilyen 3,5 fok dőlést adtunk neki. Ez az első AMTS-em, és ezért is volt bennem egy olyan, hogy meg akarom azért mutatni azt, hogy mit tudunk. Hát szerintem ez maximálisan sikerült, úgyhogy nagyon szépen köszönöm. Nagyon szépen köszönöm, hogy időt szakítottál ránk, és köszönöm szépen, hogy bemutattad a csapatot, mert igazán jó kis csapat jött itt össze a kis standotoknál. Miért ezt az autót választottad, mint alapautó? Hát igazából ez családi autónak indult. Semmi extra, megvettük, jó lesz, nem nyúlunk hozzá, nem történik semmi, úgy. Hát a végeredmény itt van. És valahogy ez az embernek a szervezetében, vagy nem tudom, hogyan mondjam, a vérében van ez az autós valami. Mi raktuk bele a futóművet is, mindent. Akkor volt inkább szívás, amikor a hátsó kereket felpróbáltam, és kicsit úgy szembesült az ember vele, hogy éppen hogy elfér. Ez 20-as vagy 21-es? 21-es. 21-es. Hát több autó volt így, amit felhoztam, már megcsinálgattam, de ez az autó itt jelent meg először, nem? Ez nem volt és ez az egy autód van, ez a hétköznapi használatos autó, vagy van mellette valami más még? Hát ez a családi autó. Ez úgy, ahogy megmaradt családi autónak. Igen, így van, így van. És milyen érzés, hogy itt az emberek elmennek az autód mellett, és fotózzák, meg videózzák, meg nézegetik és csodálkoznak rá? Hát,
kellemes érzés, mert azért legalább az embernek valahol visszajön az, amit csinált, nem? Hogyha Hát már ez egyszer... egyfajta művészet, Így szóval, van, hogy így van. alapvetően, hogyha az ember belerakta picit a szívét, lelkét, energiáját, akkor nyilván... Egy ilyen visszaigazolás, hogy akkor nem csináltunk olyan rosszat, Így ha van, megnézzük, így meg van. megnézzük. Mi volt a legnagyobb kihívás ez alatt az építés alatt, amit csináltál ezen az autón? Hát, hogy minden igazából hivatalos legyen a forgalmiba bejegyezve. Az volt talán a legnehezebb út talán az egészben. Mert ez már így már a harmadik autó, amit hivatalosan végigvittem, hogy mindenbe legyen bejegyezve a forgalmiba. Inkább az, leginkább, meg hogy minden úgy adja ki méretbe, a kerék, hogy benne maradjon az, hogy használható legyen, hogy lehessen úgy tuningolni, hogy az megfeleljen a jogszabálynak, és jól is nézzen ki. És ezt így elég nehéz összehozni. Ezzel inkább ilyen évi 3000-et mondja megyek vele, de van mellette másik autóm, igen. És ezt nem is lehet és a kivitelezni. szabad tudni, hogy milyen autó vagy, azt titok? Nem, egy B6-os Passatom van. Tök jó, tök jó. Nagyon szeretem. És voltál már korábban ezzel az autóval egyébként az AMTS-en, vagy bármilyen más rendezvényen, vagy ez az első? Ez az első, amivel kim vagyok, mert nem volt olyan klub, aki ezt ki tudtam volna jönni, és az AMTS egyik tulajával egyeztettem Instagramon, és mondta, hogy nagyon örülne, hogy kijönnék. Én is köszönöm szépen a Szőke Lacinak, hogy esélyem volt ide ilyen helyzetben, ilyen közegbe kijönni, és még egy-két cég, aki úgy beállt szponzorba, Szalakordon, Szőnyeg, ilyesmi, azokban is segítettek, de legfőképpen az első, ami olyan, és én jól érzem magam itt nagyon. Akkor ha jól értem, akkor semmilyen standal, hanem egyedüliként vagy itt kiállítva? Egyedüliként, semmilyen klubáltól nem vagyok. Aha. Ja. És milyen érzés az, amikor itt ki van állítva az autód, mint elsőre, és így nézted, hogy az emberek arcát esetleg, hogy fotózzák, videózzák? Hát a megdöbbenés az emberek arcán, hogy nem hétköznap, a légszűről szoktak leginkább megrökönödni, hogy elég... Igen, de amúgy jó érzés, olyan elismerő érzés. Jó amúgy. A harmadik autó, amit csináltam, így tudtam, milyen papírokat kell bevinni, mit kérnek, mert ugye az autót ilyenkor nem csak azt nézik meg, hogy mi lett átalakítva, hanem ugyanúgy rendes műszaki vizsgát kell tenni az autónak. Én is tudom, mert én is csináltam ilyet, most itt az vizsgát, úgyhogy a legál tuning létezik, nem a ördögtől való dolog, és nem drága annyira, mint gondoljátok. Igen. Úgyhogy, sokan félnek tőle. Sokan félnek tőle, így van. Úgyhogy nagyon gratulálok az autódhoz, nagyon szépen köszönöm, hogy a rendelkezésünkre álltál. Nagyon szívesen. Érezd jól magad, és sok balesetmentes kilométer. Köszönöm szépen. Sziasztok. Hát ez az autó igazából egyik jó barátomé volt. Én ezt azért vásároltam, hogy kijárjak vele Ausztriába dolgozni. Aztán igazából az másik jó barátommal elkezdtünk autós találkozókra járni vele. Azt igazából nálam maradt. A szegény autónak az lett volna a sorsa szeptemberben, hogy eladom. De... Volt vele valami probléma, amiért el akartad adni? Nem, semmi, hanem van mellette, vagy hát volt mellette még 2 autóm. Aztán a 3-ból szerettem volna egyet. Aztán igazából úgy voltam vele, hogy eladom mind a 3-at, a 3-ból lesz egy valami új, vagy valami fiatal. Aztán lesz, ami lesz. Kivittem Koroncóról Szent Ivánra az alkatrészeket hozzá, aztán hát szegény autó már 2-3 hónapja porosodott ott. Mondom, elviszem lemosni. Hát ezt nem kellett volna, mert minden emlék feltört bennem, aztán úgy voltam, hogy jó, akkor megmarad, zsírúj fényszórók szét lettek vágva, szét lettek melegítve, ki lett fújva a belseje,
ugyanígy belül az ülések, az ajtókárpitok, az mindenki tudja, hogy ezeknek az ajtókárpitja olyan, hogy ilyen fából, papírból van, nem tudom pontosan, és az összes fül leszakad róla. Na azt a gyári helyére visszaragasztani, hogy ez vissza tudja tenni, na hát az ember legyen a talpán. Meg tényleg nagyon sok minden volt. A felnikupak tervezés, az, hogy legyen, hogy adja ki a méret. Millió egy olyan dolog van, amit lehetne mondani, hogy kihívás. Az egész egy kihívás volt igazán. Vannak rajta ilyen 3D egyedileg tervezett elemek is, meg ilyenek? Vagy, a felnikupak egyedül az, ami 3D-vel van nyomtatva. Ezen a típusú felnin nem láttam még Centerlock kupakot. Hát mondom valami lesz. Van-e mellette valamilyen más autód, amit hajtasz? Igen, van egy Hater Golfom. Az a munkába járós. Igen, az a hétköznapi rohangáló. Igen. Hát ez az autó egy csak spontán jött, egyik régi barátomtól vásároltam meg, és igazából ennyi. És mi volt a fejlesztés során a legnagyobb kihívás az egész autóban? Hát ez most történt a MTS előtt, a fékek meg az alufelni összeillesztése. Hogy minden rendesen kijöjjön centire, milliméterre pontosan. És mennyire volt szívás egy ilyen 1-től 10-es skálán? 10. Már nekem ez a 8. a MTS-en, mint kiállító. Azt kell, hogy mondjam, hogy ilyen erős felhozatal még nem volt. Ezzel akkor egyetértünk, mert én is így gondolom, hogy nem gondoltam volna, hogy lehet fokozni, de talán 2 évvel ezelőtt ez nagyon jó volt. Az idei, vagy a tavalyi az nem volt talán, az ott ugye stagnáló volt, de idén szerintem nem tudnék egy kedvenc autót mondani, de ha már itt állunk a kocsid mellett, akkor lehet, hogy a tiéd. Én is így vagyok, nem vagyok elfogult, de az enyém a kedvenc. How dare you? Köszönjük, hogy velünk tartottatok ebben a videóban is. Kövessetek be minket az összes social felületen, ami létezik, TikTok, Threads, Insta, Facebook, mindenhol jelen vagyunk, és a következő videóban pedig találkozunk. Addig is, pacsi!